Több köbméternyi autókból kibontott műanyag alkatrész borítja ezt a szántó melletti területet Szekszárd határában. Itt alig néhány száz méteren három ilyen illegális lerakat is található. A szeméthalmokat a szekszárdi hulladékkommandó vezetője fedezte fel. Baltavári István azt mondja, szinte naponta találnak hasonló lerakatokat. Van egy réteg, akinek a tevékenységét el kell viselnünk, és ha ezeket a szemét lerakó, vagy illegális lerakókat nem szüntetjük meg, akkor ott marad 1000 évig. Mert ez az anyag olyan, hogy ez le fog bomlani mondjuk 1200 év alatt. Tehát ha nem visszük el, akkor egy szemét halmazba, szemét kupacon fogunk ülni. Ennyi műhold dolgozik itt fölöttünk, és ezek a műhold, 20 műhold van, 16 dolgozik, tehát a helymeghatározás milliméter pontos. A felfedezett szeméthalmokat a hulladékkommandó tagjai már a helyszínen megjelölik GPS koordinátákkal, amiket egy nyilvánosan elérhető térképre töltenek fel. Most olyan 110 pont van felvéve a térképünkre, és meg van becsülve, hogy az hány köbméter. Nagyon halad ez a dolog, sajnos, mert rengeteg ilyen pont van a város mentén. A hasonló lerakók felszámolása érdekében a szekszárdi önkormányzat nemrégen pályázatot nyújtott be, amit meg is nyertek. Így 20 millió forintot kapott a város az illegális hulladéklerakók felszámolására. Ebből a pénzből viszont csak a lerakatok töredékét tudják eltüntetni. Az illegális hulladéklerakás egyébként bűncselekménynek számít. Ennek minősített esete a veszélyes hulladékok, például vegyszerekkel szennyezett autóalkatrészek kihelyezése. Ha valakit ilyen tevékenységgel gyanúsítanak meg, akár 5 év börtönbüntetést is kaphat.